Ha Isten egy pillanatra elfelejtené, hogy én csak egy rongybábú vagyok, és még egy kis élettel ajándékozna meg, azt maximálisan kihasználnám. Nagy Bendegúz Lóránd 1973-ban Erdélyben született. Déván kezdte és Baján fejezte be középiskolai tanulmányait, hiszen a Ceausescu rendszer összeomlását követően az egész család áttelepült Magyarországra. 1992-ben felvételt nyert a Műszaki Egyetem építészmérnöki szakára. Arra emlékszem, hogy egyszer általános iskolában 12 évesen ültem az iskolapadba. A termünk, osztálytermünk kb. Ekkora, mint az a szoba, nagyjából 27-en voltunk a teremben, gyakorlatilag egymás nyakában ültünk, és 2 műszakban jártunk iskolába akkoriban, délután és még délután is. És azon gondolkodtam, hogy 2000-ben 27 éves leszek, és addigra remélhetőleg lesz valami rendes, lesz egy szakmám, lesz rendes munkám, vagy persze úgy képzeltem, amit láttam oda-haza Erdélybe, hogy egy gyárban vagy valahol dolgozott már napi 8 órába, lesz feleségem, és lesz 1 vagy 2 vagy akár már 3 gyerekem. Ezt így elképzeltem, hogy 27 éves koromra valószínűleg ez fog történni. Hát egyáltalán nem így történtek a dolgok. Nagyjából azért meglett a munkád, meg egyéb vágyak is teljesültek, de közben jött valami, amire nem számítottál. Az élet mindig felülírja a saját forgatókönyvet, tehát sok szempontból, és sokkal érdekesebb, mint hogyha az ember önmagának kitűzni a célokat. Tehát nem érdemes nagyon keményen veszetül ragaszkodni kitűzött célokhoz, ami mondjuk nem a családra vonatkozik, hanem egyéb célokhoz. Ugyanis tehát alapvetően ezek, amikre ugye elképzeltem, nem teljesültek, de sok minden más dolog történt velem. Ami persze egyik legfontosabb, vagy ami az életemet egy másik mederbe terelte, az egy baleset volt, ami miatt így aztán kerekesszéket kaptam a fenekem alá. Szeretek így fogalmazni, inkább mégis nem kerekesszékben élek. Volt eleinte úgy beszéltük, úgy emlékeztek, hogy tolókocsihoz láncolva, tehát mindenféle dolgot mondanak az emberre, de alapvetően ez egy segédeszköz olyan, mint egy szemüveg, vagy egy halókészülék, vagy egy bot, gyakorlatilag csak hát annál komplexebb, mechanikus testrész. 92 őszén elkezdtem az építészkart, és 10 hétig jártam, amikor egy novemberi hétvégén hazamentem a szülőkhöz, és ott elintéztem magamat egy életre, úgyhogy így kerekesszéket kell majd használnom. A tankötársak tényleg megdöbbentek, mert hát 10 hét nem hosszú idő, de azért összerázottunk, tehát volt egy 2 erdélyi tankötársam is, meg egyáltalán nagyon jó csapat volt a tanköröm, akikkel aztán, amikor újra kezdtem 94-ben, végül is a fonalat felvettük, és az új tankörömmel, meg a régi tankötársak közül néhányal nagyon jó barátság alakult ki, és neki köszönhető leginkább, hogy az egyetemet tudtam végezni. Bendegúz nem hibáztat senkit. Azt mondja, magát sincs értelme ostorozni. 2 választása van ilyenkor az embernek, vallja. Megadja magát, vagy pedig igyekszik abba az irányba haladni, amerre azelőtt elindult. Tartós depressziós hullámám nem volt. Ez köszönhető a családomnak, a családom nagyon jó családomat, a családom mellettem volt mindig, illetve egyik-másik barátom is mellettem maradt. Sajnálatos tény, hogy a barátok nagy része lekopott, ez egy döbbenetes arcúcsapás volt 20 évesen, hogy a barátok, akiket barátnak hittem, annyira gyávák, hogy nem tudnak szembenézni, mert ez végig is gyávaság kérdése volt, most már tudom. Egyszerűen nem tudtak mit kezdeni a szituációt, nem tudták később találkozni melyikkel, nem tudtak volna mit mondani, azt mondták. És elgondolkodtam azon, hogy vajon én mit tennék, és valószínűleg, hogy nem. Tehát nekem azért egyik másik barátomnak azóta is történt hasonló balesete, és hát vagy semmit, vagy ugyanúgy kell állni hozzá, mint előtte. De akkor az emberek szüksége van igazából, akkor van igazán szüksége barátokra. Teljesen másképp gondolkodunk itt Közép-Kelet-Európában, mint mondjuk Észak- és Nyugat-Európában. És itt ennek az az oka, hogy nálunk nincsenek kitéve, tehát gyakorlatilag nem lehet látni sérült embereket a hétköznapi életben, alig lehet látni. Szinte elképzelhetetlen, hogy itt Miskolcon is lásson az ember egy másik kerekesszékest vagy vakembert, nagyon-nagyon ritkák vagyunk, pedig ugyanannyian vagyunk, mi máshol. Tehát, és ez amiatt van, hogy nincs lehetősége az embernek kijutni. Hogy ez egy öngerjesztő folyamat, hogy annyi pofont kap az ember a sérült élete folyamán, hogy egy idő után feladja, és már inkább nem megy ki, és nem szembesül emberekkel. Tehát itt is, amikor végig meg Miskolcon, már 23,5 éve vagyok ebben az üzletben, és még mindig megdöbbenek, hogy az emberek egy jó nagy része, tehát nem mindenki, szó se róla,
az emberek egy nagy része egyszerűen megdöbben, megrémül a látomra, hirtelen minden baj alá támad, hirtelen bele akar mászni a falba, tehát egyértelműen látom, hogy miket szoktak az emberek akkor csinálni, amikor valami megdöbbentő dologgal találkoznak, és ez szomorú, tehát hogy itt tartunk még mindig 2016-ban, még más országokban, tehát sőt más kontinenseken is, ahol lehet, hogy soha nem láttak kerekesszékes embert, ott teljesen normálisan fogadtak. Az emberek nem gonoszak, nem rosszak, az emberek általában jók, tehát és ha valaki mondjuk életében először szembesül azzal, mondjuk találkozik egy vakember és elbeszélget vele, soha többet nem lesz problémája vakemberrel, vagy ha találkozik egy kerekesszékesen, nem lesz. Tehát kell egy valamiféle kapcsolat, és ez az alapoknál indul, ezért nagyon fontos az integráció. A gyerekek a legelfogadóbbak, meg a gyerekek úgy jönnek föl például Észak- és Nyugat-Európában leginkább, hogy együtt tanulnak az ép és a sérült gyerekek egy iskolában, egy óvodában, ott nincsenek problémák, ott fel sem merül a fejébe mondjuk valakinek, hogy a kerekesszékes ember az valami más, hogy egyáltalán más lehet. Nálunk sajnos nagyon sokan úgy gondolják, és nagyon komolyan állítom, hogy a kerekesszékes ember értelmes sérült is. És ezzel sok mindenféleképpen és sok mindenkit megsértenek, de én is szembesültem ezzel rengetegszer. Tehát senki nekem garantált az élet hosszig tartó egészség, épp test, tehát nekem se volt az. Én is azt hittem, de sose gondoltam volna, sose készültem erre, hogy 20 évesen kerekesszékes leszek. De megtörtént, és így kell most élni, tehát gyakorlatilag ezzel nekem együtt kell élni, ezt használnom kell, és együtt kell azzal is élnem, hogy az emberek része nem fogad el, a jó része nem fogad el. A kerekesszék egyértelműen része az embernek, sokkal több, mint egy ruha vagy egy cipő, mert ruha és cipő rajtunk is van, tehát ez tényleg egy olyan segédeszköz, olyan, mint egy művégtag gyakorlatilag, csak tehát pontosan az a funkciója, mint egy amputált emberrel a művégtagnak, vagy egy műkarnak, vagy egy műlábnak. A kerekesszék teszi lehet, hogy eljutasson engem A ponttól B pontba, és anélkül nekem nincs életem. Tehát pont ez nagyon tisztán láttam néhány országban, ahol jártam, főleg Afrikában, egyik másik fővárosban, ahol az emberek a földön csúsztak, tehát nem láttam olyan kerekesszékes, vagyis hát mozgásolt emberek, akik a földön csúsztak, mint a kígyók, fekete kígyók, és teljesen megdöbbentem, és akkor szembesültem azzal, hogy tehát a Magyarországon a leges-leges legrosszabb kerekesszék, amit kidobnak a szemétdombra, annak az embernek egy megváltás lenne. 20 évesen hirtelen visszakerültem egy ilyen túlméretes felnőtt baba sorsba, baba állapotba kerültem egy pár hónapra, amiből igyekeztem gyorsan kikerülni. És ebben a segítségemre voltak a szüleim is, meg a családtagok is, és ugyanakkor tőlük is meg kellett szabadulnom újra, nagyon gyorsan fel kellett nőnöm újra. Rengeteg sérült emberre újra telepszik a családja utána, persze jó szándékkal, segítő szándékkal, hogy abból képtelen kikeveredni. Nagyon sok ismerősömet, hasonló korú ismerősömet még mindig a szülők hozzák, viszik. Pedig munkája van, családja van, és tényleg van, akit a szülei hoznak, visznek 40 pár évesen. És ez nem helyes, tehát mindegy, hogy az ember sérült vagy nem sérült. Akkor jól értem, hogy tulajdonképpen nem is segítségre van szükséged, hanem inkább elfogadásra, hogy olyannak fogadjanak el, mint saját magukat? Is. Konkrétan van szükségünk segítségre néha, például légy szíves, vedd le a polcról azt a valamit, hogyha nem érem el, de leginkább nem teszem oda a polcra azt a valamit, tehát igyekszem úgy alakítani az én saját kis életemet, hogy ne kelljen kérnem másik embertől ilyen jellegű segítséget. Ez együtt persze szükség van segítségre, de alapvetően nekünk lehetőségre van szükségünk, lehetőségre és esélyre az élethez, a teljes élethez, ami mindenkinek jár. Csak a mi esetünkben, a sérült emberek esetében tényleg többre van szükség, mint az épp emberek esetében, tehát nekünk kell úgynevezett akadálymentesség például, ami lehetővé teszi, hogy tanulhassunk, dolgozhassunk. Ami döbbenetes volt, hogy megpróbáltak lebeszélni, tehát annak idején a rehabilitáció még nem volt nagyon magas szinten Magyarországon, és a pszichológus megpróbált lebeszélni, mondta, hogy most már nulla vagyok, tehát megpróbált teljesen beledöngölni a földbe, ami szerintem most már látom, hogy nem volt jó hozzáállás részéről. Lehet, hogy ez egyfajta terápia, de nálam rosszul sült el, tehát elég agresszíven reagáltam rá, úgyhogy el is ismerték, hogy ebben az agresszív, és nem kell foglalkozni. Én voltam az első kerekesszékes hallgató a Műszaki Egyetemen, az építészkaron, és eleve nekem nagyon nehéz volt, mert előtte 1,83 magas vagyok, és tehát olyan jó perspektívából láttam a dolgokat, és hirtelen lekerültem 1,30 körülbelül, és ezt is tudott megszokni azt is, hogy nem tudok önállóan közlekedni lépcsőkön, meg általán bárhol. Tehát nagyon érdekes, hogy egy aktív, egy jól mozgó, egy jó akaró, egy akaró kerekesszékes ember szinte bármire képes, tényleg,
elmegy a világ végére, nem tud megtenni viszont 2 lépés önállóan, szó szerint. Tehát ez a 2 együtt olyan ellentmondás, amit nehéz feloldani. Fölösleges megkülönböztetni az embereket, mondja Bendegúz, hiszen a nap jelentős részében az épek többsége is sokat ül. Ezért is furcsa, hogy a kerekes székeseket nem alkalmazzák sok helyen, vagy méltatlan munkát ajánlanak nekik. De nagyon szerencsés ember vagyok, tehát olyan dolgok történnek velem néha, hogy az élet tényleg kompenzál. Tehát oké, kaptam ezt a kerekesszéket, meg egy csomó fájdalmat, minden hülyeséget, ugyanakkor pedig elképesztő lehetőséget kaptam. Tehát a harmadik vége felé odajött hozzám a folyosón egy hallgató lány, és megkérdezte, hogy van-e kedvenc Svédországban tanulni. Hát végül is angolul nem beszélek, angol lenne a képzés nyelve, de miért ne? És akkor felajánlott az ösztöndíját, és elmentem egy évre tanulni Svédországba, ahol aztán rádöbbentem végleg, hogy nem velem van a baj, hanem a környezettel. Tehát, hogy Svédországban pont úgy lehet élni egy kerekesszékes embernek, mint egy nem kerekesszékesnek, vagy mint egy vaknak, vagy mint egy bárki másnak. Ott a kutyát nem érdekelte, hogy kerekesszék, vagy valami más van az ember alatt. Ott egy dolog érdekli őket, a tudás, vagy a lehetőség, vagy adnak lehetőséget. Tehát ott elkezdtem sportolni is újra. Először hokizni jártam, aztán kitaláltam, hogy szeretnék maratoni futó lenni, mert régebben sokat futottam, meg bicikliztem, és a maratoni futás mindig izgattam a fantáziámat. És akkor decemberben emlékszem, egyébként a kisvárosban tanultam, a helyi egyház, a presbiteráns egyház, az egyetem, ahol tanultam, meg egy magánszemély összeadták a maratoni széknek az árat, ami kb. 1 millió forint, tehát csak így. És megveregették a hátamat, hogy hát akkor tessék megnyerni a Stockholm maratont jövőre, és én megnyertem a Stockholm maratont, tehát ez olyan kicsit ilyen Forrest Gumpos volt a történet. Rengeteget sportoltam életem igazából, amióta tudok járni, azóta folyamatosan sportoltam valamit, és amire emlékszem, hogy mindig is utáltam a kosárlabdát, legalábbis amíg épp voltam, én kimondottan nem szerettem, kötelező voltak a kosárlabdáztam az osztályba, és jó pár évét Miskolcon megkérdezték, hogy szükség van a csapatban újabb, aktív, jól mozgó csapattársakra, kosárlabda. Hát én azt nem szeretem, de tényleg nem szeretem, gondolkodtam, hogy a fenével kipróbálom, elmentem, és nagyon szerettem, úgyhogy azóta játszunk, és nagyon jó csapatunk van itt Miskolcon, a DVTK bevett bennünket, úgyhogy Magyarországon most alakul, most 4 csapat van már, 4 kosárlabda csapat, van országos bajnokság, tehát rendes fordulók. 96 óta kapcsolatba kerültem egy jogvédő alapítvánnyal, a De Jure alapítvánnyal, és nekik velük együtt dolgoztam, mindig külsősként, sose voltam kuratóriumi tag, de külsősként részt vettem szinte minden programjukon, és egy konferencián találkoztam egy San Franciscói politikussal, a Walter Parkkal, és akkor ő meghívott. Először a De Jure alapítvány elküldött egy ösztöndíjat 99 nyarán San Franciscóba. Ott megdöbbentem, hogy a Városházán például van egy fogyatékosokkal foglalkozó iroda, 8 fővel, ahol mindenki sérült, tehát abszolút mindenki sérült. És a következő éve nyáron ott dolgoztam 3 hónapig ebben az irodában, a Walter Park meghívott, ott önkénteskedtem, tehát ilyen külföldi önkéntes voltam, gyakornokoskodtam, nem önkénteskedtem. Nem is tudtam, hogy lesz fizetésem, és a végén kaptam a rakás pénzt is, tehát még azt sem közölték velem előre, hogy lesz nekem fizetésem. Tehát megdöbbentett tényleg, hogy bár az USA-val szemben sokféle vegyes érzést táplálok, de a sérült embernek lenni ott az teljesen biztosan nagyon jó. Tehát főleg Kaliforniában, ahol azon dolgoztunk például ebben a műhelyben is, hogy például volt egy tüntetés Sacramento-ba, a Kalifornia fővárosában, és elrepültünk a főnökkel Sacramento-ba, hogy megnézzük, hogy a tüntetés akadálymentes-e, és hogy teljes mértékben teljesülnek az előírások egy tüntetésen is. Vagy elmentünk megnézni Új-Mexikóba, hogy akadálymentesek a rezervátumok, illetve ha nem, akkor hogy lehet segíteni rajtuk. Vagy dolgoztam egy laborba, Santa Cruzba, hegyekbe, ahol azon fáradoztak, hogy teljesen natur, öko, de akadálymentesen használható parkokat hozzanak létre, olyan ösvényeket, amikkel lehet közlekedni kerekesszékkel is, de az anyag a természetes, úgyhogy meg ahol teljesen normálisan lehet menni a tengerpartra, Kaliforniába kerekesszékkel, de vakon is, tehát ott annyira normális, hogy fel sem merül az emberben. És akkor visszakerültél Magyarországra, és gondoltad, hogy megváltod a világot. Például akadálymentesítés terén is. Igen, tehát nem vagyok vele egyedül, de igazából 98 óta egyfolytában ez a kettősség van bennem, hogy
hogy mennék is, meg maradnék is. Tehát mennék, mert érzem, mennyire nehéz itt nekünk, sérült embereknek, de maradtam a 18 év óta gyakorlatilag, mert hogy úgy éreztem, tennem kell valamit. Tehát És kaptam sikerült? Mit csomó. sikerült tenni? Sok mindent tettünk, szerintem személy szerint én is, hogy általában akik ezzel foglalkoznak, az alapítványok és az ilyen témában, meg ez iránt fogékony politikusok is, mert vannak olyanok is Magyarországon, tehát sok mindent tettünk. Például az akadálymentesség és esélyegyenlőségnek a jogi hátterét lefektettük, meg lefektették nagyon példaértékű európai szinten. A gyakorlat gyakorlatilag szembe megy a gyakorlat az elméleti háttérrel, de van ennek. Visszatekintve 20 év távlatából egyértelmű, hogy a változás, tehát Magyarországot összehasonlítva a korábbi 20 évvel korábbi Magyarországgal, a változás hatalmas, óriási. Csak az a probléma, hogy utána összehasonlítom Nyugat-Európával, meg Észak-Európával, és akkor látom, hogy a változás óriási, vagy a különbség óriási. Tehát attól függ, honnan jövök haza, vagy ha a Kongóból jövök haza, akkor Magyarország tökéletes Mennyország, a Norvégiából akkor pedig olyan, mint a Kongóba mennék haza. Az építész szakma mellett elvégeztem a rehabilitációs szakmérnöki szakmát is, Svédországban is és a műegyetemen is, tehát van 3 mérnökoklevelem, tehát végül is egy csomót tanultam, 30 évig jártam különböző intézményekbe, óvodától, míg befejeztem végleg 33 évesen, és tényleg rengeteget dolgoztunk, eleinte az akadálymentesítésnek voltak határidejei, tehát voltak kitűzött határidők, ami előtt nem sok történt, de végül utolsó 1-2 évben az ország belehúzott, tehát olyankor aztán lettek pályázatok és ilyen kampány jelleggel, de sok minden megváltozott. Most a határidőt eltörölték, tehát 3 éve határidő sincs, az akadálymentesítés már olyan szinten nem kötelező, bár a törvények nem változtak, a törvények megmaradtak, és ezzel együtt nagyon döbbenetes átélni azt, hogy Miskolcon és Pesten és máshol is 100 számra nyílnak meg új, nem akadálymentes épületek, tehát vadonatúj épületek, vagy felújított, de újnak számító épületek, amik nem akadálymentesek. És ezt nem tudom hova tenni, tehát ez az állapot számomra felfoghatatlan, mert hogyha mondjuk én ellopok a boltból egy szalámit, lecsuknak, az bűnnek számít, de az állam nem tartja be a saját törvényeit, az nem számít bűnnek. Tehát most ez a folyamat nagyon-nagyon elakadt, és hát a megítélésünkre személy szerint is beszélhetnék arról, hogy bár az állapoton végleges, különböző bizottságok elé citálnak, megint újfent, megint elkezdenek vizsgálgatni nulláról, mint hogyha most sérültem volna meg, mint hogyha az összes többi szakorvos az elmúlt 23 évben sík hülye lenne, és semmiért nem értene, most új orvosokat hoztak, akik majd ők megmondják, hogy én ki vagyok, meg is mondták, tehát most legújabban meggyógyultam 60%-ra tavaly novemberben. Tehát ez az irány, döbbenetes. És megalázó. Tehát erről beszélhetnék, de ez tényleg olyan szinten volt, hogy egyszerűen döbbenetes, hogy azt kérdezi tőlem a szakorvos, ezzel foglalkozik, hogy így föntről, és hogy ül bele ebbe. Kérdezi tőlem, aki 23 éve használom a kerekesszéket. És mondom, hát ahogy mások a kezemmel. És tehát körülbelül ilyen szinten ment. És a nővér kérdezi tőlem, hogy végzettsége, hány osztályt végzett, és akkor, de így, hogy azokat a hány osztályt végzett, hát mondom, egyetemet lehet mondani? Igen, mi a foglalkozása, és akkor ott egy darabig ott mentünk, hogy ment a vita ezen, hogy a mérnök vagy építészmérnök, vagy általában, hogy mit írjanak be, mert hogy az építész az nem mérnök, de na mindegy, szóval ez így ment. És ilyen fellebbeztem, elmentem másodfokú bizottság elé. Az első fokon elindítottak 2 perc alatt. 2 perc alatt megállapították, hogy meggyógyultam 60%-ra, lecsökkentették az egyébként is kis siralmas kis járandóságomat, és fellebbeztem, és másodfokon pedig bent voltam majdnem 1 óráig, ott 3-an faggattak, tehát mindent gyakorlatilag egy centire lemértek rajtam, összes hegemet, sebemet, még azt is, amit Kambodzsába szereztem, bárhol szereztem heget, azt lemérték, most mindent tudnak rólam, elvileg, következő 3 évig, és aztán közölték velem, hogy az egész fölösleges volt, mert nem lehet változtatni az elsőfokú döntésen. Nagyon nehéz létezni gyakorlatilag, mert ott indul a dolog, hogy a lakóépületek akadálymentesítés és semmi nem szabályozza. Tehát nincs semmi előírás, hogy legyen akadálymentes lakóépület, egy is az országban. Én 2 évvel ezelőtt Budapesten kerestem akadálymentes lakást, oda akartam költözni szakmai okok miatt, és nem találtam 3 hónapig. Először szerény összege, utána pedig csak úgy kíváncsiságból nagyon drága lakást is kerestem volna, de nem volt akadálymentes lakás. Tehát nincs akadálymentes lakóépület Magyarországon, vagy ha van, akkor célzottan van. Például a svédeknél belátták ezelőtt már 50 évvel, hogy a társasháznál a földszintet minek lépcsőket építeni. A földszint mindig szintben van, ha nincs, akkor rámpa van, és akkor legalább a földszintje, ha nincs is például benne lift, mert csak néhány szintes,
már a földszintje alkalmazható, adaptálható. És nekünk, például nekem, aktív kerekesszéket használó embernek nem kell full kórházi akadálymentesség, nekem csak hely kell. Tehát nekem itt a lakásban sincs semmi extra felszereltség. Nekem az kell, hogy beférjek, elférjek, hozzá tudjak férni dolgokhoz, és egyelőre semmi más nem szükséges, tehát be tudjak menni egyáltalán. Az építész szakmán túl többféle tervező munkát is végez. Ez számára hobbi, amiből máshol meg is lehetne élni. Gyerekkoromban autótervező akartam lenni, vagy gépészmérnök akartam lenni, később lettem építész valami oknál kifolyólag, és nagyon szeretek barkácsolni, buherálni, mindenfélét tervezni, leginkább maradékból szeretek maradékból alkotni valamit, és például nagyon drága, tehát nekünk mozgássérülteknek nagyon drága egy bicikli, tehát tricikli, ilyen kézihajtású kerekesszék, bicikli, ami úgy néz ki, mint a bicikli. Tényleg drága, tehát egy kereszt ismerősömnek most vett a biztosító 3,5 millió forintért egy ilyen biciklit, és tényleg egy bicikli, tehát nincs benne semmi motor, csak egy mechanikus izé. És akkor én már most a harmadikat tervezem, harmadik ilyen kézihajtású handbike-ot, magyarosan most handbike-nak nevezik. Úgyhogy szeretek ilyenekkel foglalkozni. A páromnak is terveztünk, mert csináltunk egy ilyen jó kis handbike-ot, most az enyémnek a harmadik verzióját, tehát hogy tesztelgettem egy-két évig, aztán megint szétvágjuk, most éppen a napokban műhelyben szétvágtuk a 3.0-ás verzió, most a 4.0-ás verzió következik, és mindig sokkal jobb lesz, tehát mindig rájövök, hogy ez egy újfajta bicikli, mert általában ezekből a biciklikből olyan létezők, amit rácsatolnak a kerekesszékre kívülről, és így hajtja az ember, tehát ha leveszi, akkor a kerekesszékért talán. Meg van a fekvőbringa-szerű, amit versenyzésre használnak, az ember szinte egy a padlón vagy az aszfalt fölött fekszik, kézzel hajtja azt is. Az a nagyon drága, ez a 3,5 milliós, a másik az kb. 1 millió forint. Én meg ilyen túrabringákat tervezek, ami nem rácsatolható, de nagyjából normál magasságban vagyunk, és ez a 25-30 km/h átlagsebességet tudja tartani egy jó kondi mellett. Tehát ilyen összfélbringákat, túrabringákat tervezek. Ez egy olyan hobbi, mert meg lehet élni máshol. Tehát nekem egy csomó olyan hobbim van, tehát írás, fényképezésből máshol meg lehetne élni, Nyugat-Európába vagy Észak-Európába, de egyelőre itthon hobbi szinten csinálom. Utazós család voltunk, tehát a szüleim is szerettek fiatal korukban rengeteget túrázni, kirándulni. Ők például sose vettek autót, hanem inkább azt a pénzt elutazták. Természetesen többnyire Erdélyben, meg Romániában nem mehettünk onnan máshová. A szülők néha mehettek Magyarországra 2 évente, néha mi is elmehettünk külön. Tehát a családokat nem engedték ki egészen, csak egyik másik családtagot, hogy legyen visszatartó erő. Tehát mindig is utaztunk, a hallgitárt megjártam a családdal, a bátyáimmal, a szüleimmel 5 éves koromban, saját kis hátizsákkal, tehát így adta magát. Minden nehézség megvan, plusz még a kerekesszék, tehát a lehetetlen a nehézség sok esetben, tehát hogyha elhagyom Európát és elhagyom a technológiai fejlett nyugati világot, mondjuk elmegyek Afrikába, a legtöbb afrikai országba, vagy Dél-Kelet-Ázsiába, vagy Latin-Amerikába, volt már vissza kellett fordulnom, tehát egyszerűen beláttam például Afrikába is első utamon, hogy Mauritánia legvégén ott a dél-keleti csücsökbe beláttam, hogy vissza kell fordulnom, az aszfalt véget ért, de tényleg az aszfaltút így véget ért, előttem volt a Szahara, a homokkal, és ott még nem volt se kocsim, se tejben, semmim, meg terhordók se voltak vállam, meg egyáltalán akkor vissza kellett fordulni. Tehát a kerekesszék önmagában egy lehetetlen akadály hátizsákos utazás során, nem is szoktam találkozni más kerekesszékes utazókkal, akikkel találkozom épekkel, ők is meg szoktak döbbenni, és akkor otthon mindig boldogan újságolják a barátaiknak, hogy találkoztak a magyar kerekesszékessel, aki hátizsákolja erre a világot. De nagyon nehéz egyébként, tehát tényleg... És ilyenkor egyedül utazol? Általában egyedül, igen. Egyedül, mert szeretek elmenni hosszabb időre, 2-3-4 hónapra, és olyankor a barátaim vagy nem érnek rá, vagy félnek. Tehát ha azt mondom, hogy elmegyek Afganisztánba 1 hónapra, akkor nagyon kevés ember jönne velem, vagy elmegyek Kongóba 6 hónapra, ki jönne velem. Tehát alapvetően több okból is egyedül utazom, de aztán rájöttem, hogy a legfőbb oka az, hogy egyedül utazni jó. Tehát attól függetlenül nehéz, nagyon nehéz. Emberek mindig lesznek oda, hova mész, de teljesen más világot érzékelsz egyedül, mint akár a legjobb barát, a legjobb pároddal, vagy egyáltalán pároddal bárkivel. Tehát, hogyha egyedül mész, akkor teljesen bele tudsz olvadni abba a millióbe, ahol megérkezel. Mennyire megtervezettek ezek az utak előre, vagy közben alakul? Abszolút ad-hoc jelleggel alakulnak, tehát van, hogy még előtte egy nappal is meg tudom változtatni a kocsinak, akkor elképzelhető, hogy nem kellett, hogy nyugatak indulok el, például Marokkó, hanem Grúzia lesz belőle. Tehát, hogyha nincs jelpegyelem, akkor bárhova mehetek, szerencsére. Tehát
A szabadság az ilyen szempontból nagyon jó. Én nem úgy utazom, hogy becsekolok a szállodába, előre megtervezem hány nap, hány hét útvonal mit nézek meg, egyáltalán nem. Például kirepülök Mexikóvárosba, jeggyel a zsebemben, van 3 hónapom, van egy pár száz dollárom, van egy térkép nálam, egy kis hátizsák, és akkor indulok délnek, elkezdek stoppolni délnek. A tűzföld fel, ez jó messze, azt látom a térképen, hogy 20 000 kilométer, oda biztos nem jutok el, de valameddig eljutok, és akkor tényleg eljut az ember. Ezek akkor költséghatékony utazások? Abszolút igen. Tehát szokták kérdezni, és jogosan, hogy miből utazom, meg ki finanszírozom, mennyibe kerül. Ezek mindig olcsóbbak, tehát mindig olcsóbb utazni, ahogy én szoktam, itt itthon lenni. Tehát itthon a lakásfenntartása, az itt étkezés, autófenntartása, közlekedés, bármi, sokkal többbe kerül, többszörösébe kerül, mint mondjuk Bolíviába stoppolgatni, vagy Panamába a dzsungelbe lenni, vagy akár Afrika legtöbb országába létezni. Tehát általában ilyen 10-20 dollárra szokott kijönni nekem nagy átlagban, mindent beleszámítva a napi büdzsém. Amikor utazom, benne vagyok a lendületben, akkor tényleg nem tervezek meg semmit, hanem szépen haladok, amerre gondolom egy országon vagy egy kontinensen belül, busszal, stoppal, hajóval, lóháton, összférháton, ami éppen akad. Hogyha elegem van mindenből, az ember a fejében megtelik információval, meg úgy érzi, hogy szétrobban a feje, akkor olyankor meg kell állni egy pár napra. Tehát olyankor egy szimpatikus helyen letelepszem, keresek egy kis szálláshelyet, mint Costa Ricába, vagy bárhol máshol, és akkor ott vagyok egy hétig. És egy 7 vagy 5 nap pont elég ahhoz, hogy megint útnak indulhassak. Bendegúznak nincs bakancslistája. Az országok egyharmadában már járt, köztük Kurdisztánban, Afganisztánban, Mexikóban, Ecuadorban, Chilében és Argentínában, de hosszú még a sor. Nem akar mindenhova eljutni, azonban szívesen megy vissza azokra a helyekre, ahol jól érezte magát, de még szívesebben oda, ahol rosszul. Nem járt például, de elmennek Közép-Ázsiába, Oroszországba és Szibériába is. Én szeretek fényképezni, írogatni szeretek, de leginkább fényképezni szeretek. Gyerekkoromban is fényképeztem, tehát én talpás egy gyerek voltam, azt mondták a nagyszüleim is, hogy például jöttünk Magyarországra, vettem egy Arnold Schwarzenegger kis posztert, meg Madonna posztert, hazavittem, becsempésztem Romániába, lefényképeztem, és a piacon árultam a pult alatt a körtével együtt, vagy az almával együtt. Tehát akkor is szeretem a fényképezni, nem kellett félteni, hogy miből lesz majd új fényképezőgépem, és azóta is szeretek fényképezni. Imádok főleg embereket fényképezni. Ezek ilyen elkapott pillanatok, vagy beállított dolgok, vagy hogy készülnek ezek? Hát vegyes, tehát van, ami beállított, van, ami pillanatfelvétel, de mindegyik a képen szereplő embernek a beleegyezésével készült. Tehát még a legelején csináltam én ellopott képeket, de azok nem is tetszettek. Tehát hogyha nincs kapcsolat a közted és az alany között, akit lefényképezel, teljesen más lesz a kép. Tehát ezek az emberek, akik ki vannak téve, meg a gépemben és akik benne vannak, velük volt olyan kapcsolatom. Legalább annyi, hogy megálltam, beszéltem 2 percet, vagy legalább megkérdeztem, vagy köszöntem. Tehát mindenképpen volt köztünk egy valamiféle minimális emberi kapcsolat. Legjobb képek nyilván azok, akiknél laktam, de akiknél kialakult valamiféle kis ilyen emberi kapcsolat, és utána mindig megkérdezem őket, ha szabad fényképezni, ha nem, akkor nem. Ezzel együtt a fényképezés miatt kerültem legtöbbször bajba, tehát rengeteg országba kerültem nagy problémába, Afrikába többnyire. Vannak ilyen paranoid rendszerek, ahol államberendezkedési rendszerek, ahol egy fényképezőgép halálos ítélet is lehet. Szudánban, például Kongóban. Mitől lennél egyébként boldogabb a jövőben? Hát én ugye elég boldog vagyok, tehát mégis a boldogság, tehát ilyen tartós boldogság nincs, vannak jó pillanatok. Elégedettség van az ember életében, hogyha van. Nálam van egy ilyen mélyfokú elégedettség, ami fölött egy iszonyatos dű van állandóan az állapotom miatt, illetve azzal szemben, azzal a problémákkal szemben. Tegnap üvöltöztek velem itt Miskolcon a parkolóban megint, mert mertem szólni egy nőnek, vagy rossz helyen, a mi helyünkön parkolt. És valami hihetetlen alpári módon üvöltött velem, egy fél másodpercen belül pedig udvariasan megkérdeztem, és utána visszajött a férjével, és meg akartak verni a férjével együtt, tehát tegnap Miskolcon. Tehát ezek, amik hihetetlen rosszul esnek 23 év után is. Tehát azért mondom, van egy alapszintem, és akkor azon belül pedig így változom, gondolom mindenki másnak.
Most nagyon úgy néz ki, hogy költözünk, tehát most jutottam arra a szintre, hogy elég volt, tehát értem eleget is dolgoztam itthon, meg eleget tettem, és nem látok olyan eredményeket, amiket szerettem volna. De előbb is, amit mondtam, hogy szembesülök azzal, hogy megint épülnek nem akadálymentes épületek, pedig minden megtettünk, hogy többet ne legyen ilyen Magyarországon. Ez különbség az a műemléképületekre, tehát nagyon sok konferencián részt én is előadóként, ahol próbáltam meggyőzni az építészeket és a műemlékvédelmi felügyelőség ott lévő tagjait, hogy a műemléképület is végül csak épület és máshol megoldják. Ez egy hatalmas fájdalom nekem és a másoknak, és akik foglalkoznak, hogy az akadálymentesség, ezek a lehetőségek, amire szükségünk van, ami alapvetően nekünk az akadálymentesség, mint a levegő, tehát ha nincs akadálymentesség, akkor nem tudunk létezni, sajnos. Akkor a költözés az azt jelenti, hogy elmenni Magyarországra? Hát egyelőre igen, keresni helyet, ahol építészként is tudok majd érvényesülni.